Az Arcanum adatbázis Kft. 1989 óta foglalkozik kulturális tartalmak nagy tömegű digitalizálásával és adatbázisba történő alakításával. Ezen adatbázisok leglényegesebb tulajdonsága a gyakran sok 10 vagy 100 000 oldalas digitális szövegben történő rendkívül gyors és szofisztikált keresési lehetőség, a találatok listába rendezése és kivilágítása a szövegben. Az elmúlt években DVD-n vagy interneten megjelent 100-nál is több kulturális adatbázis számtalan tudományágban mára a kutatók nélkülözhetetlen forrásává vált. Megrendelőink számára teljes körű szolgáltatást nyújtunk a digitalizálástól, az adatbázis építésén át egészen a publikálásig. Büszkék vagyunk rá, hogy partnereink között tudhatjuk a magyarországi közgyűjtemények zömét. Folyamatos és eredményes együttműködést folytatunk az Országos Széchenyi Könyvtárral, a Magyarországos Levéltárral, hogy csak néhányat említsünk. A digitalizáláshoz a legmodernebb speciális eszközpark áll rendelkezésünkre. A nagy tömegű könyv és iratszkenneléstől az oklevelek és muzeális tartalmak digitalizálásán át a térképek, tervek, plakátok feldolgozásáig minden dokumentumtípust képesek vagyunk gyorsan és jó minőségben elektronikusan reprodukálni. A szöveges dokumentumokat automatikus karakterfelismeréssel vagy kéziszedéssel állítjuk elő. Utóbbi esetben a hibátlan eredmény érdekében a legjobb korrektorok ellenőrzik a munkát, legyen szó bármilyen európai nyelvről. Kollégáink mindannyian felkészült és egyedülálló tapasztalattal rendelkező szakemberek, akik a lehető legnagyobb gondossággal járnak el az adott esetben felbecsülhetetlen értékű, egyetlen példányban létező dokumentumok digitális gondozásakor. Magyarországon elsőként kezdtünk hozzá a történelmi térképek tömeges digitalizálásához és publikálásához. A 16. századi kéziratos térképektől a rendkívül értékes és részletgazdag katonai felméréseken át a 19. századi kataszteri térképekig alakítjuk át elektronikus formába a sokszor egyetlen példányban létező, nagyméretű, nyilvánosságtól elzártan őrzött térképeket, amelyeket DVD-n vagy interneten teszünk közzé a nagyközönség és a kutatók számára. Az internet adta lehetőségeket kihasználva a történelmi térképek közvetlenül a Google Maps térképeire helyezve párhuzamosan tanulmányozhatóak a maiakkal. Kulturális adatbázisaink többsége megjelent CD-n vagy DVD-n, de az utóbbi időben a kor igényeinek megfelelően és a hatalmas adattartalmak méret problémáiból adódóan egyre több adatbázist publikálunk az interneten keresztül. Az évente több 100 000 oldalnyi szöveggel és sok 10 000 térképpel, képpel folyamatosan bővülő ingyenes tartalmakat bárki elérheti a www.arcanum.hu weboldalról. Cégünk eddigi 20 éve a folyamatos fejlődés jegyében telt. Nem csak Magyarországon, de Európában is egyedülálló módon ismertük fel és használtuk ki a digitális formátumban rejlő lehetőségeket, tevékenységünkkel reményeink szerint elősegítve a magyar kultúra terjesztését és megőrzését.